Szeretettel üdvözöl mindenkit a Kettős Kereszt Ketten Főzzünk. A mai videónkban egy tavaszias, csirkemelles, csirkemájas egytálétel készítését mutatjuk be. Az asztalon már láthatók is a hozzávalók, közel 80 dekagramm csirkemell és 20 deka csirkemáj, paradicsomszósz, vöröshagyma, fokhagyma, egy zacskó tarhonya ízesítésnek só, bors és majoránna, kápia, paprika, petrezselyem, újhagyma, valamint némi mirelit zöldborsó. Kevés zsíradékon egy bögre tarhonyát lepirítunk. Ennek kelleni fog majd egy pár perc, hogy szép színt kapjon, hogy ki mennyire pirítja le, azt mindenkinek a saját ízlésére bízzuk. Amíg a tarhonya színt kap, mindenképpen kevergessük folyamatosan. Van, aki azt szereti, amikor szép, már majdnem, hogy barnás színe van, mi olyan közepesre szoktuk, a lényeg az, hogy vigyázzunk, ne égjen le. Belekerül ezután 2 bögre víz, meleg legyen a víz, hogy a már felhevült tarhonyát ne hűtse vissza. Amennyi tarhonyát csinálunk, mindig 2-szer annyi mennyiségű legyen a víz. Utána megízesítjük egy teáskanálnyi sóval. Itt látható, ahogy beleöntjük a második bögre meleg vizet. Miután összekavartuk, rátesszük a födőt, és körülbelül 15 percig kis lángon hagyjuk főni. A csirkemellet összevágtuk kockára, közben fő a tarhonya, mi pedig ez alatt előkészítjük a többi dolgot, fölaprítunk mindent, a májat pedig alaposan átnézzük, hogy a nekünk nem tetsző részek ne kerüljenek bele. Mint például ott az a csúnya zöld rész, az epe, ami nagy baj lenne, ha megkeseríteném. Az előbb látott májat nemrégiben vásároltuk, abban volt ilyen, és akkor szándékosan le is fotóztuk, hogy majd meg tudjuk mutatni, mi az, amit feltétlenül ki kell vágni belőle, hiszen ha benne marad, akkor nagyon keserű lesz tőle. A májat is feldaraboljuk, a csirkemellnél egy picivel nagyobb kockákra vágjuk. A most használt májunk szerencsére nagyon szép volt. Ezután felhevítünk némi zsírt, és beleszórjuk a felkockázott hagymát, majd épp csak meghintjük egy icipici sóval, hogy ezzel is elősegítsük a fonnyadást, és megkezdődhet a hagyma lepirítása. Szépen pirulgat a hagymánk, úgyhogy hozzátesszük a fokhagymát is, az is apróra van vágva. Amikor pedig kezdi megcsapni az orrunkat a fokhagyma illata, elővesszük és hozzá is adjuk a kockára vágott csirkemellet. Alaposan megkevergetjük, össze is forgatjuk, addig pirítjuk, amíg el nem veszíti ezt a jellegzetes nyerses színét, és majdhogy nem kifehéredik. Kezd szépen lepirulni a csirkénk, már látjuk, hogy eresztett egy kis levet is, úgyhogy hozzáteszünk egyelőre még csak egy teáskanál paradicsompürét, meglátjuk, hogy majd később fog-e kelleni bele. Most kerül bele só, egy teáskanál egyelőre, menet közben úgyis majd fogunk kóstolgatni. Őrölt fekete borsot is teszünk bele, abból persze egy kicsit kevesebbet. Továbbá kelleni fog még hozzá egy csapott teáskanál majoránna.
És ez azért még így hóka, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy egy második teáskanál paradicsom püré sem fog neki ártani. Egy kicsit lefedjük, hadd puhuljon szépen. Beletesszük ezt a két szép, piros, mosolygós, mégis kockákra szabdalt kápiapaprikát. Ez kerül bele a leghamarabb, ugye a főzési idő miatt. Körülbelül 8-10 perc telt el, mióta beletettük a húst, eddig a saját levében főtt. Miután már a kápiapaprika is belekerült, hozzáadunk egy pici vizet. És ismét visszatesszük rá a fedőt. Amikor már úgy érezzük, hogy lassan jó a csirkemell, beletesszük a kockákra vágott csirkemájat. Innentől még körülbelül 10 perc fog kelleni az ételnek, illetve beletesszük a zöldborsót is, hiszen körülbelül ugyanannyi főzési idő fog neki is majd kelleni. Ez egy zsengének feliratozott, ám gyorsfagyasztott zöldborsó, gyorsfagyasztott, más néven mirelit. Tudtátok egyébként, hogy a mirelit egy magyar eredetű szó? A mezőgazdasági és ipari részvénytársaság elit termékei elnevezésnek a rövidített változata, ami aztán elterjedt a gyorsfagyasztott ételek megjelölésére. Már most valami gyönyörű a látvány, a legvége felé hozzátesszük a karikára vágott újhagymát, ettől is kap majd egy szép kis üde színt, és természetesen ízt is. A hagymának a zsírjára tétele óta mindössze 35 perc telt el, és hamarosan már kész is lesz az étel. Az imént belekóstoltunk, a májnak már csak pár perc kell, még egy pici sót pótolunk, és ennyi. Itt a lángot már le is vesszük takarékra. És hozzá adagoljuk a tarhonyát. Ha valaki a miénknél megpirultabban szereti, mindössze annyi a teendő, hogy az elején tovább rajta hagyja a zsíradékon, amíg el nem éri azt a neki tetsző színt. Ezek után szépen alaposan összekeverjük, átforgatjuk, hogy minden egyes alkotórész találkozzon a másikkal. Ha tetszik a videónk, ne felejtsétek el megnyomni azt a bizonyos sokat emlegetett felfelé mutató hüvelykúj gombot. Ha mást is megnéztetek és a többi videók is tetszik, akkor pedig érdemes megnyomni a feliratkozás gombot is, hogy soha ne maradjatok le a legfrissebb tartalmainkról. Ennek a főzésnek az eredménye egy rettentően finom, tavaszias szín és ízvilágú, csirkemájas, csirkemelles egytál étel lett, és az egésznek a megkoronázásaként ezt meghintjük még némi apróra vágott petrezselyemmel. Ha valakinek van még valami kedvelt zöldségféléje, ami a mi videónkban nem szerepelt, például brokkoli, nosza, tegye bele nyugodtan. Ezzel az igazán friss, tavaszias, csirkemájas, csirkemelles, zöldséges egytál étellel kívánunk mindenkinek nagyon jó étvágyat. Sok kellemes kettenfőzést mindenkinek. Sziasztok!